116 évvel ezelőtt született Jankovics Ferenc. A szénatéri könyvtár oldalán található Jankovics Ferencet ábrázoló Székely János Jenő dombormű előtti megemlékezés után a könyvtárban folytatódott az irodalmi est, ahol Burjánné Tarró Edit moderálásával lányai Krisztina, Júlia és Anna emlékeztek édesapjuk munkásságára, családjuk felejthetetlen pillanataira. Nem volt nagyon könnyű az 50-es években, akkor voltunk kicsik a nővéreimmel, de nagyon szép gyerekkorunk volt, rengeteget énekeltünk, sokat mesélt apám, ő maga írt nekünk, úgy nem írt, mondott meséket. Volt egy mese, az Inci, Finci és a Linci, három lány, ezekről szólt. A Kossuth-díjas költő Székesfehérváron született 1907-ben. Apja falusi kőműves volt. Tanulmányait az Ötvös Kollégiumban, a párizsi École Normale Supérieure-ön és a Zeneművészeti Főiskolán végezte. Költői indulását az idill vágya töltötte fel nosztalgiával és életörömmel. Miként nemzedéke, Radnóti Miklós, Gyida Jenő, Vörös Sándor és Zeg Zoltán úgy talált ő is menedéket a válságokban, háborútól vergődő külvilág elől, a természet, a zene, a Pannonindil harmóniájában. Elolvastam a háborús naplóját is, és mindegyikből az derült ki, hogy akár az irodalmi tevékenysége, akár amiről ma este beszélünk, a zenéhez való kötődése, vagy hogy 6 éven keresztül szerkesztett egy zenei szaklapot, annyi emberrel ismerkedett meg, és akkor még nem is beszélünk az Ötvös Kollégiumról, vagy a Sorbonról, ahány barátságot ő ott kötött, hogy hihetetlen, és mindenki szerette, és mindenki kedvelte ezzel a tisztességes hozzáállásával, ami végig jellemző volt rá. Jankovics Ferenc költői életművét prózai alkotásainak gazdag sora, társadalmi történelmi regények, háborús napló, memoárok, népszerű irodalomtörténet és műfordításai teszik teljessé. Költő és nemzedéktársa Jékeli Zoltán így jellemzi alkotói világát. Tündérek fiának mondja magát, az égen földön otthonos, erdőmezőn járatos, ördöggel, angyallal harcoló, s egy kicsit cimboráló, korlátaiból kitört ember. Igazi költő.